Tanár úrnak jelentem, az osztály létszáma teljes. Csak ön hiányzik. Kémia tanárral, én élő kémia tanárral még nem találkoztam itt az iskolában, amióta ide kerültem. Ismerek kollégát, olyat, aki bölcsészlétére rendszeresen, mert akkor volna lyukas órája, megkapja a fizikákat másik iskolában. Vannak olyan általános iskolák, ahol évszámban nincsen fizikatanár mondjuk. Azért már nálunk is megjelentek azok a gyerekek, akik ilyen általános iskolába jártak, és lényegében a 9-ben a fizikát a nulláról kezdjük. Nem volt angoltanár, és beküldték a francia, illetve ő történelem szakos, de franciául tanult, tehát tudott egy nyelvet, beküldték angol tanítani. Szerintem azzal mindent elmondok, hogy történelem, földrajz, és ettől a tanévtől kémia szakos tanár vagyok. Még amikor általános iskolás voltam, volt egy időszak, amikor nálunk például a matek tanár nem volt, és akkor akár humán tantárba jöttek helyettesíteni. Nyilván általános iskolában még ez könnyebb leadni azt az anyagot, amit akkor tanulunk, de ott sokszor történt az például, hogy akkor csak a tankönyvi feladatokat csináltuk egyedül, monotonan, folyamatosan. Nekem a húgom bár magániskolába jár, de ott se találnak tanárt, mert hogy ugye nincsen úgymond a piacon elég, és neki például tavaly nem volt fizika tanára, most informatika tanára nincsen, és az infótanár, aki most, mert hogy akit kineveztek infótanárnak, egyébként történelem tanár, ő mondta, hogy hát ő ehhez már túl öreg, úgyhogy ő azt se tudja, hogyan kell bekapcsolni. Akik visszajárnak biológiát, természetismeretet, napközit, például nyugdíjasokkal oldunk meg, tehát 4 nyugdíjas kolléganőnk van, alsóban is tanít nyugdíjas kolléganőnk. Következő 5 évben a pedagógus korfa szerint öregségi nyugdíjba 65-tel, 65 betöltött életével el fog menni nagyjából 25-30 ezer kolléga. Hol lesz a pótlás? Olyat, hogy van, aki gimnáziumban esetleg tanítónak szeret elmenni, én olyat még nem hallottam a 17-18 éves korosztályban. A legtöbb oktatással foglalkozó szakértő egyetért abban, hogy a tanárhiány ma már országos problémát jelent. A pedagógusok szakszervezetének elmondása alapján körülbelül 16 ezer tanár hiányzott az idei tanévkezdéskor a közoktatásból. A kormány azonban nem így látja. Gulyás Gergely az augusztusi kormányinfón a következőket nyilatkozta. 16 ezres hiány szerintem nincsen. Természetesen az elmúlt években is az oktatás úgy működött, hogy voltak olyan területek, olyan tantárgyak, ahol kevesebb tanár volt, vagy tanárhiány volt. Most se látunk olyan okot, ami miatt az oktatás folyamatosságát bármi veszélyeztetné. Biztos, hogy a probléma sokakat érint, úgyhogy felkerestük a belügyminisztériumot, és a Kliknek is írtunk. Leveleinket böngészve aktívan vártunk, vártunk, és vártunk, és vártunk. Azonban egy hét alatt sem éltattak bennünket válaszra. Az kétségtelen, hogy a közoktatás egyik legnagyobb problémája a pedagógusok alacsony bérezése. Ezzel kapcsolatban a kormány már több ígéretet is tett. 22-ben 16,7%, 23-ban 10,2%, 24-ben 8,8% és 25-ben 8,5%-os diplomás átlagbér emelkedéssel számolunk. Ez egy prognózis, szerintem alapvetően nem téves, hogyha nagy baj nem következik be valahogy a szankciókat túléljük, akkor ez egy abszolút reális, nem túl pessimista és nem túl optimista prognózis. Ebben az esetben a 972.091 forint a diplomás átlagbér, amivel 25-ben számolni kell. És ennek a 80%-a akkor a pedagógus átlagbér? Igen, ahogy mondtam, az 770.7673 forint. Tett a kormány egyfajta ígéretet, vagy valamiféle ilyen belebegtetett valamit, miszerint 2027-re, aztán hallottam 2028-at, majd hallottam 2026-ot, hogy addigra a pedagógus átlagbér el fogja érni a diplomás átlagbér 80%-át. Ezzel is nagyon boldogok lennénk különben. De mitől vagyok én 80%-os diplomás a 3 diplomámmal, és mitől 100%-os diplomás a fiam a 2 diplomájával, aki 26 évesen, hála az égnek, annyit keres, mint az apja 40 év munkaviszony után 2 munkahelyen. Én 37 éve dolgozom,
én 180 ezer forintot kapok. Én amikor pályára kerültem, ugye 5 éve, első 2 évenben gyakornok voltam, nettó 130 ezer forintot kerestem havonta. Most tartok ott az 5. évemnél, hogy a fizetésem eléri a minimálbért. Tanárszakosként jelenleg az egyetlen dolog, ami megállíthat abban, hogy tanár legyek, az az, hogy nem fogom tudni kifizetni az, vagy az albérletet, vagy a kaját. Amikor rájönnek arra, hogy a hónap végén már nem elég a fizetés, nem tudták kifizetni a rezsijüket, most már azt is hozzávehetjük, ugye itt a változó helyzetben, nem tudnak értelmiségihez méltó életet élni, akkor elegük lesz ebből az egészből. Ez egy nagyon nehéz munka. Jártam Pécsre, ott összesen 2 kémia tanár is volt. Én biológia tanár, biológia és angol tanár szakos vagyok. Közülünk mi 8-an voltunk, Pécsen 2-en maradtak. Most átjöttem az ELTE-re, itt vagyunk egyelőre 40-en, de már most elkezdtek lekopni, pedig 2 hónap telt el az év, fél évből. Nem akarnak tanítani a fiatalok. Már most látják, hogy ebből a bérből éhen halnak. Idén 2 kollega ment el, aki már hosszabb ideje tanított nálunk, pont a bérek miatt. Az egyikük az bevallotta, hogy 2-szer annyit keres, a másik azt mondta, hogy inkább nem akarja megmondani, mert nem akarja, hogy rosszul érezzük magunkat. Ez azért úgy jelenti, hogy valószínűleg még a 2-szeresnél is többet keres. Biztos, valóban kiszámítható ez a pedagógus életpályamodell, mert nagyon szépen ki lehet számítani, hogy az ember a 20-as évei, 30-as évei elején, ha nincsen támogató közeg, nincs egy család mögötte, akkor ebből éhen hal, főleg fővárosban. Persze az alacsony fizetés csak egy a problémák sorából. A kollégának a törvényes munkaideje 40 óra, mint mindenkinek. Ebből tanítással el kell töltenie 22/26-ot. Magyarul az egyik kolléga 22 órát tanít egy héten, és mondjuk egy vele ugyanegykorú, ugyanegy végzettségű, mindenben megegyező kollégának 26-ot kell hetente tanítani, ugyanazért a fizetésért. Mert ez is törvényes munkaidő. Én hétvégén nagyon sok szülővel beszélek, az is munka, a gyerekekkel kapcsolatos dolgokat megtárgyaljuk. Van, hogy este 10-kor jön üzenet valamilyen nagyon fontos gyerekkel kapcsolatos, vagy kevésbé fontos gyerekkel kapcsolatos kérdésbe, de akkor is. Volt olyan, hogy az ofőm úgy jött be, hogy ő hajnalig 3-4-ig javította a dolgozatainkat, és hogy ő most nagyon fáradt. Amikor azt mondjuk, hogy 22 órán van mondjuk, az azt jelenti, hogy majdnem dupla annyit dolgozik az ember, inkább többet. Valamiféle számítások szerint a tanárok átlagosan több mint 50 órát dolgoznak csak erre az állásra hetente, és az áldatlan bérállapotok és bérviszonyok miatt a tanárok nagy többsége arra kényszerül, hogy másod-harmad állásokat vállaljon. Itt vannak, korán kelnek, itt végig melóznak, helyettesítenek, hazamennek, a gyerekkel tanulnak, órákra készülnek, és hogy igazából, hogy mondjuk, hogy fáradtak vagyunk, de közül ők is mondják, hogy mi is fáradtak vagyunk. Az én termemben évek óta nincs meg a 20 fok télen, tehát ez többször lett jelezve. Sajnos ablakcserére még eddig nem volt alkalmas senkinek, illetve pénze. Van olyan ablakom, amiben van szögelve. De például a Covid alatt a tanárok vették meg a folyékony szappant, nekünk kellett kéztörlőt biztosítani, ugye a papír az, mármint a fénymásoló papír az adott volt minden fél évben egyet, de osztálypénzből kellett megvenni. Nekünk kell festeni az iskola falat, kerítést, honlapot készítünk, tehát amikor mindent beleadunk, és nem arról van szó, hogy nem akarunk még többet beleadni, csak nem látjuk, hogy ettől javulna a helyzet. Olyan helyzet alakul ki, amit már az egészségügyből elég jól ismerünk, hogy egy nagy rendszert, amit az államnak kéne fenntartani az adófizetők pénzéből, nem működtet rendesen, és ezért azok, akik már egyszer adóztak, és ebből elvárhatnák azt, hogy fenntartsák ezeket a rendszereket, azok duplán, triplán fizetnek azért, hogy a gyerekük megkapja a megfelelő ellátást. Magántanárokat vesznek nekik, támogatják az iskolát, kifestik a tantermeket, tehát hogy a saját adózott jövedelmükből még arra kényszerülnek, hogy kifizessék a gyerekük elvileg ingyenes oktatását. Egy-két tantárgyból lehet így otthon korrepetálni, vagy hívni magántanárt.
De hogy az is szerepel egyébként a 12 pontunkban, hogy ezt nem tudjuk túlzásba vinni. Tehát nem tudunk otthon berendezni esténként egy plusz egy magániskolát, mert ez a gyerek ki fog nyifani tőle. Tehát, hogyha az iskolában nem jól működik az oktatás, akkor azt tudomásul kell venni szülőként, hogy néhány tantárgyat el kell engedni. Tehát akkor ilyenkor a szülő az kénytelen ilyen prioritás sorrendet felállítani, hogy akkor most van mondjuk 3-4 tantárgy, ami fontos, mert vagy érdekli a gyereket, vagy az kell a felvételihez, és akkor arra 3-4 tantárgyra ráállunk, és akkor valahogy segítünk, és a többit, ami kevésbé fontos, azt meg elengedjük. Tehát azt mondjuk, hogy valahogy átmegy, de mindegy, hogy hányas kap, mert hogy az még legyen azért gyerekkora is. Sok helyen kérdezősködtünk, de nem találtunk olyan diákot, tanárt, vagy szülőt, aki ne erősítette volna meg, hogy az ő iskolájában is legalább egy vagy több tanár hiányzik. Az élet, ami nekem nagyon szívbemarkoló volt, az volt, hogy negyedik év végén kitaláltuk, hogy a tanárokat hogyan fogjuk méltóképpen elbúcsúztatni, és készítettünk nekik egy olyan plakátot, ahol minden gyerekről készült egy fénykék, kezébe egy táblával, és arra ráírta a gyerkőc, hogy mi szeretne lenni, hogyha nagy lesz. Kislányom érthetetlen okból, nem tudtam miért, nem volt hajlandó megmagyarázni, az első ne alkalommal sírásba tört ki, úgyhogy haza kellett mennünk, és kérdezgettem, hogy de miért nem akarod ráírni, hogy mi akarsz lenni, nem volt hajlandó elmondani. Végül nagy nehezen elkészült a fénykép, előtte gyorsan ráférkantotta, hogy ő tanár szeretne lenni. Én eddig erről nem tudtam, erről a vágyáról, és akkor esett le nekem, hogy kislányom szégyelte ezt az álmát, szégyelte, hogy kinevetik az osztálytársai, megbélyegzik, és tudta, hogy mi lesz erről a véleményünk. Én pedig mélységesen egyrészt magam is elszégyeltem, másrészt dühös lettem az egész rendszerre, és úgy voltam vele, hogy az lesz a célom, hogyha a kislányom tanár szeretne lenni, akkor én mindent megteszek, hogy ebben az országban legyen tanár, és ne kell neki külföldre költöznie.